Neki köszönhetjük, hogy egyáltalán a falusi emberek zenéje, kultúrája művészetté vált, hiszen ő megalkotta az ő műveit, és a Zeneakadémia dísztermében szólalhattak meg magyar vidékek dalai, és művészetté válhatott. Azt mondta a munkássága kapcsán, hogy lassan egyre világosabb lett a cél, a magyarságot zeneileg képzettebbé, a zeneileg képzettebb réteget magyarabbá tenni.